A szerda esti kiemelt rangadó pedig nem más, mint a Real Madrid és Manchester City összecsapása. Én itt most elsősorban a Manchester City-t szeretném kiemelni, mint fő esélyes, abból kiindulva, hogy a Real Madrid jelenleg nagyon sok sérültjel bajlódik. Rengeteg sérültjük van folyamatosan, újra és újra ugyanazok a játékosok sérülnek meg, rengeteg az izomsérülés. Én mindenképp körülnéznék az orvosi stábban, hogy minden rendben van-e ott. A Manchester City szempontjából nincsenek nagyobb hiányzók, ugyebár Erling Haaland is elvileg bevetésre készen áll, neki pár meccset ki kellett hagyni az előző mérkőzések közül, de most már bevethető. Azt még nem tudjuk, hogy kezdőként vagy csereként fog pályára lépni, de én azt tippelem, hogy mindenképp ott lesz majd a pályán, vagy az első félidőtől, vagy majd csak a második félidőben csereként beáll. Én mindenképp egy parázspárharcra számítok, az előző években megszokhattuk már, hogy ők rendre összekerülnek a Bajnokok Ligájában, ami valahol picit fura, azonban a nézők szempontjából mindenképp nagyon jó, hisz általában nagyon sok gólos mérkőzéseket szoktak játszani, és nagyon szórakoztatóak az ő összecsapásaik. Azonban itt most én mindenképp egy Manchester City sikert tippelek, de nyilván a Real Madridot nem tudjuk leírni a BL-ben. Azonban mióta Arbeloa az edzőjük, és ennyi sérülttel bajlódnak, azóta nem néz ki túl jól a játék. Szerintem hibás döntés volt Xabi Alonsót elküldeni, mert vele szerintem egy stabilabb szinten tudtak volna teljesíteni, de hát ezt már soha nem tudjuk meg.